4 liter V8 BITURBO Merci ellen. Liter V8 BITURBO. A gyönyörű GTR Mercedes 1.4 turbo, 1.4 turbo, Honda Civic, mit András Sticker. Na nézzük ki ezt a nézzük, hogy a V8 BITURBO Mercedes GTR meg tudja csípni a végére. Nem! Honda Civic győzelem 12.09. Thomas Kramer 12.08. A ungefähr 1 másodperccel. A Merci volt